mindenkit ebben a videóban. Igaz, hogy 1 perces, de nem érdekel, kit érdekel, Tokabokában giftet nyitunk. Tudtam, hogy tényleg van gift, de nyissuk ki! Ez az, van gift. Annyira örülök neki, igen, olvasókönyvem van a tabletem. Outside. Minek kell neve. Tehát, hogy én ezt előveszem, 2 cuccot leteszem, és mehet. Jézus! Na, ilyen hallod? Mit elsőt? Ó, elviszi. Ez gyönyörű! Nyitottam, és hát nem vagyok ezzel megelégedve. Ez túl jó. Ilyen nem már van. Ez a virág, ami kedvencem, ezt már vittem is haza. Nem tudom, mivel töltsem el az időt. Megmutatom, hogy milyen a körbe viszlek titeket a parkban. A nyuszit már láttam valahol, nem mindegy, úgyis. Hát ezt kell sétáltatni. Fagyi, Jézusom, télen. Mintha nem ennék fagyit télen. Télen, hát ez szuper. Na mindegy, elköszönök tőletek. Meg ez is.